tiszteletben a megyei jogú város polgármestere következik, megkérem tisztelettel tartsa meg ünnepi beszédét. Akadémikus úr, rektor helyettes úr, konzul úr, dékán úr, professzor urak, tisztelt pedagógusok, kedves fiatalok! Egy szakrális helyen, egy történelmi időpontban vagyunk. Ez nem díszterem, ez kápolna. Egy felszentelt kápolna, ahol még Majlák Gusztáv Károly misézett a kezdetekben, ahol utólag esküvőket kötöttek, és ahol én legalábbis ma is érzem a szent helyek kisugárzását, nem csak a Szüzanya, nem csak Szent István, vagy éppen Szent Imre okán is mi. Szent szakrális időben vagyunk, hiszen ebben 100 esztendeje annak, hogy 1913. november végén eme épület kiteljesedett, hiszen a központi iskolának szánt szárnyát, amelyen most is vagyunk, és a kápolna is része, illetve az északi szárnyát, amely internátusként szolgált sokáig, azt 1911. június 5-én szentelte fel a már említett Majlák Gusztáv Károly püspökatya. De az erdélyi római katolikus státusnak nem lévén pénze, hogy a főépülettel és az északi szárny erdőjében húzza fel a teljes együttest, a déli szeminárium szeretet betöltő épületrész az 13 novemberére készült el. És azt gondolom, hogy van, amit nézni ezen az épületen, hiszen öndicséretünk nélkül állíthatjuk, hogy Erdélyország legszebb, legjobb állapotban lévő, legjobban felszerelt és kiegészítő létesítményei tekintetében is a legellátottabb középiskolai intézménye ez az egykori római katolikus főgimnázium épület. És csak tisztázni szeretném, hogy nem némi szerencse a csillagok, még a csillagösvénynek sem, a Csaba királyféle csillagösvénynek sem a szerencsés együttállása, hanem kemény munka és sok tudás van, amögött, hogy az épületben ebben az állapotban került és kerülhetett. Sok éves munka, nekem személy szerint 2 év építőtelep, minden héten egy kedden lévő itt szerepelés, részletekben való kutatómunka, könyvtárban, levéltárban és így tovább, és azt gondolom, hogy ez az épület önmagára beszél. Úgy, hogy csíkszerű és önmagára beszél, mert a tudásnak nem a szavakban kifejezett hozadéka fontos, hanem belőle az emberek számára, az emberek hasznára megvalósul belőle. Megvalósul. Kedves barátaim, tisztelt fiatalok, ti előbb jártok, mint sorstársatok ma. Itt vagytok, több ezer sorstársatok közül azok, akik a legjobbnak tűnnek, a legszorgalmasabbak, valamilyen területen, valamilyen témakörben kiemelkedőt tudnak nyújtani. Arra kérek benneteket, hogy az itteni tapasztalatokat felvételezve, mikor hazatértek, ne csak az élményeteket osztátok meg, ne csak azt az érzést, amit Csíkszered a kétségkívül nem csak Székelyföldön, meg egész Erdély és az anyaország számára is adni tud imámot, hanem húzzátok magatok utána többiek. Mert aki tud, aki teljesíteni képes, az nem befele a saját szépsége, a saját érvényesülés érdekében kell eme tudást, eme energiát kamatoztassa, érvényesítse, hanem a közösség a többiek számára, azok számára, akikhez tartozik és akikből végezik. Ezzel a csíkszeredi példával megköszönve igazgató úrnak, a gimnázium tanári karának a fáradozását, minden támogatónak, az oktatási minisztériumtól, a magyarországi barátainkig, a megyét is beleértve, hogy itt lehetünk ma. Hasznos, élményben gazdag tanácskozást, konferenciát. Együttlétet kívánok, ahol nem a verseny a fontos, nem a győzelem a fontos,